Vitorbása! Szia! Egy régi történetet olvasok. Andrássy Gyula grófról szól. Ki volt ő? A gróf 1823-ban született Kassán. Gyere, megmutatom. Tudod-e, hogy a mi iskolánkat is róla nevezték el? Tudom, csak én még hovis vagyok. Tudod mit? Elviszlek és megmutatom neked az iskolát. Én is ott tanítottam. Szervusz, Kisike! Én vagyok az igazgató néni. Szeretettel köszöntelek az iskolában. Én Hüccsek, az már elsős lennék. Gyere, megnézzük az első osztályosokat. Szervuszok, kedves első osztályosok! Ki szeretné bemutatni közületek Kisikének az iskolát? Hát csend, gyere, légy szíves, mutasd be akkor. Most robotika szakkörön vagyunk, és a robotoknak azt kell csinálniuk, hogy a fekete vonalra indulva a másik fekete vonalat érintve, hátra menjenek. Szakterem, természettudomány. Itt vajon mit csinálnak? Lesünk be! Sziasztok! Ma a fizika szakkörön a hajszálsebesség jelenségét mutatjuk be. Vesmondó szakkör is van. Még a Nemzeti Színházban is szerepeltünk. Megbőgülve, fázva, hogy fetregnem mind, hogy me a kulpázna. Jössz haza, Misi? Aha. De hogy mi szeretnél ebbe a suliba járni? Mert az Andrássy a legjobb iskola. Nekünk a suli volt a grund. Végtelenség és szabadság. Összetartás és összekacsintás. Játék és tanulás. Itt arra tanítottak minket, hogy gondolkodjunk, s nem azt akarták megtanítani, hogy mit gondoljunk. Tudod, Misi, itt a tücsök is fontos volt, nem csak a hangyák.